Sziasztok srácok, én Benni vagyok, és ez pedig a Játékragú csatorna. A mai videóban egy olyan történetet fogok nektek elmesélni, ami alapjában változtatta meg a videójátékpiacot. A történet úgy szól, hogy az 1980-as években összeomlott a videójátékipar. A pontot az íre a borzalmas állapotban megjelent E.T. videójáték tette, de nem csak ez volt a legnagyobb probléma. Vagy éppen a kiváltók. Ezután két cég összefogott, és alkotni akart valami nagyot, egy konzolt. Ez úgymond egy közös szerelem projekt volt. Ez a két cég a Sony és a Nintendo volt. Minden remekül haladt, aztán valami megváltozott. A Nintendo elállt a szerződéstől, és egyességet kötött a Philips-szel, a Sony legnagyobb riválisával. A Sony az elején nem nagyon tudott reagálni az árulásra, csöndben valamit alkotott. Egyszer csak megjelent, és egy olyan bosszúval állt elő, aminek következményeképp megszületett a PlayStation. Tartsatok velem! Why have the Japanese industries been so much more successful in developing and marketing and selling equipment of this kind than the American companies? Firstly, in Japan, we have many companies in the same field. And the competition among these companies is very keen. And when we started the first radio or TV, there were many companies. But because such a keen competition, many companies disappeared. So now the companies who are running now today are all survivors through such a keen competition. So that's why these companies have a very good technology and very hard work. What part do lower labor costs have to do with the success? No, that now, dollar and yen exchange rate, Japanese labor cost is higher than the United States. Because now yen is very high. And but our strength of industry is not because of the labor cost. I think most important part is technology, and also we have a very good working force who has highly educated and very good dexterity and manual work. A PlayStation megjelenése előtt a Sony nagyon kismértékben birtokolta a videójátékpiacot. Néhány lépést tett a számítógépes oldal felé, különösen a 80-as évek elején megjelent MSX gépekkel. MSX. Fogadjunk, a legtöbbötök velem együtt még soha nem hallott erről a gépről. Nos, pedig ezek a gépek voltak az alapjai az otthoni gaming megteremtésében. Az MSX egy szabványosított otthoni számítógépes architektúra, amelyet az SK Corporation 1983. június 16-án jelentett be. A Microsoft eredetileg a keleti piacra szánta, és Kazuhiko Nishi az SK Corporation igazgatójával közösen forgalmazta. Microsoft és Nishi a projektet úgy képzelte el, mint egy kísérletet arra, hogy egységes szabványokat hozzanak létre a korszak különböző otthoni számítástechnikai rendszergyártói között. Magyarán, mint az akkori, még otthonainkban is megtalálható videókazettás gépek VHS szabványa. Az első MSX számítógép, amelyet a nyilvánosság elé vittek, egy Mitsubishi ML8000 volt, 1983. október 21-én adták ki, ezzel jelezve a hivatalos megjelenési dátumot. Az MSX rendszerek népszerűek voltak Japánban és számos más országban is. Az értékesítéseiről kacifántos feljegyzések vannak, egyes források azt állítják, hogy 9 millió készüléket adtak el világszerte, ebből 7 millió csak Japánban. Míg az SK vállalat alapítója, Kazuhiko Nishi azt állítja,
hogy 3 milliót Japánban adtak el, és 1 milliót pedig a tengeren túlon. A Microsoft részvétele ellenére kevés MSX alapú gép jelent meg az Egyesült Államokban. Összehasonlításként említeném meg nektek, hogy a PlayStation 1-ből 102,49 milliót, 2-ből 155 milliót, 3-ból 87,4 milliót, a 4-ből 117,2 milliót, és az 5-ből pedig 40 millió példányt adtak el eddig. Elképesztő számok. Az MSX rövidítés jelentése továbbra sem egyértelmű, még napjainkban sem. 2001-ben Kazuhiko Nishi emlékeztetett arra, hogy sokan feltételezték, hogy a Microsoft Extendedből származik, hivatkozva a beépített Microsoft Extended Basic-re. Mások úgy vélték, hogy a Matsushita Sony rövidítése. Nishi elmondta, hogy a csapat eredeti definíciója Machines with Software Exchangeability volt, bár 1985-ben azt mondta, hogy az MX rakétáról nevezték el. 2020-as könyve szerint úgy vélte, hogy az új szabvány nevének 3 betűből kell állnia, mint a VHS. Úgy érezte, hogy az MSX megfelelő, mert azt jelenti, hogy a Microsoft következője, és tartalmazza a Matsushita, Panasonic és a Sony első betűit is. A Nintendo Family Computer sikere előtt az MSX volt az a platform, amelyre a nagy japán játékstúdiók, például a Konami és a Hudson Soft fejlesztettek. A Metal Gear sorozatot például először MSX hardware-re írták. Kojima mindenhol ott van. A gépek forgalmazását és gyártását 1993-ban szüntették be. Viszont az MSX gépek és azok hatásai a videójátékpiacra egy külön videó témája lesz majd. A Sony csak a CD-ROM technológia megjelenése után tudott komolyabb piaci részesedést szerezni. A holland Philips céggel kötött közös vállalkozás létrehozta a CD-ROM XA-t, a CD-ROM formátum kiterjesztését, amely egyesítette a tömörített hangot, valamint a vizuális és számítógépes adatokat, és lehetővé tette mindkettő egyidejű elérését egy extra hardware segítségével. A 80-as évek végére a CD-ROM technológia, ha lassan is, de beavatt az otthoni számítógépek piacára, és a Sony szorosan ott volt mellette. De egy nagyobb darabot akartak a pitéből. De mielőtt belemennék a technikai részletekbe, fontos, hogy beszéljünk először arról az emberről, akinek köszönhetően a cég az, aminek ma ismerjük. A PlayStation 1-et Kent Kutaragi, a Sony akkori vezetője álmodta meg. Hardware-mérnöki részleget vezetett, és később a PlayStation 5-jének is nevezték. Nem véletlenül. De akkor ejtsünk is pár szót Kutaragi úrról. 1950. augusztus 2-án Tokióban született, szülei bár japán szabványok szerint nem számítottak vagyonos családnak, még így is sikerült egy saját nyomdával rendelkezniük a városban. Az ifjoncot gyermekkorában aktívan ösztönözték, hogy fedezze fel mechanikai képességeit egy gyárban, emiatt sokszor iskola után dolgozott. Szolgalmas, magas szintű tanuló volt, gyakran a tanulóként jellemezték. Kutaragi mindig is vágyott arra, hogy bütyköljön. Gyakran gyerekként szétszedte a játékokat, ahelyett, hogy inkább játszott volna velük. Ez a kíváncsiság gyermekkorától fogva magával ragadta, és tínédzserként megtanulta az elektronika fortéjait. Végül a technológia iránti szeretete odáig vezetett, hogy beiratkozott az Elektrokommunikációs Egyetemre, ahol az 1970-es években diplomát szerzett. Közvetlenül a diploma megszerzése után Kutaragi az 1970-es évek közepén kezdett dolgozni a Sony digitális kutatólaboratóriumában. Bár akkoriban ezt kockázatos döntésnek tartották, úgy érezte a Sony gyorsított úton van, hamar hírnevet szerzett kiváló problémamegoldó és előrelátó mérnöki képességeiről. Számos sikeres projekten dolgozott, beleértve a korai folyadékkristályos kijelzőket, lásd LCD, és a digitális fényképezőgépeket. Hihetetlen, ugye? Ezeket a technológiákat a mai napig használjuk, de az alapjaik már 30 évvel ezelőtt léteztek. Az utóbbi kettő majd egy másik videó témája lesz. Japán mérnök és üzletember 1975-ben csatlakozott a Sonyhoz. Kutaragi érdeklődése a videójátékokkal kapcsolatban abból fakadt, hogy látta lányát játszani a Nintendo Famicomján. Ekkor kapcsolt valami a fejében, és rájött a videójátékokban rejlő lehetőségekre. Abban az időben azonban a Sony vezetői nem voltak különösebben érdekeltek a videójátékok iránt, amelyek vitathatatlanul nem voltak elég nyereségesek akkoriban. Induljunk csak ki Kojima és Miyazaki esetéből, akik eltitkolták, hogy videójátékokat fejlesztenek, mert akkoriban még a játékfejlesztő szó nem is létezett Japánban, és aki ezzel foglalkozott, azt kinevették. Amikor a Nintendo kifejezte igényét egy hangcsipre a közelgő új 16 bites rendszeréhez,
Kutaragi meggyőzte a Nintendót, hogy használja SPC 700 beszédprocesszorát a Super Nintendo Entertainment Systemben. A Nintendóval való együttműködés iránti hajlandósága egyrészt a Famicom iránti csodálatából, másrészt abból a meggyőződésből fakadt, hogy a videójáték konzolok válnak majd a fő otthoni szórakoztató rendszerré. Milyen igaza lett? Bár Kutaragit majdnem kirúgták, mert a Sony tudta nélkül dolgozott a Nintendóval, Norio Oga elnök felismerte Kutaragi csipében rejlő potenciált, és úgy döntött, hogy megtartja pártfogottjának. Hihetetlen ez a történet, nem igaz? Meg tudom érteni a Sony akkori vezérigazgatója, miért tartotta meg az úriemberünket, hatalmas tudással rendelkezett, és a kirúgja egyenesen a Nintendóhoz ment volna. A tudás hatalom. Ezt sose felejtjétek. SPC 700 a Sony által fejlesztett kóprocesszor, ami annyit jelent, hogy segít az elsődleges processzornak, azaz a CPU-nak az adatok feldolgozásában. Az SPC 700 koordinálja az SNES-ből kérkező audiót, miután inicializálta a processzorból küldött adatokkal. Ezután kóddal manipulálja a kísérő digitális jelfeldolgozó processzor DSP állapotát, vagyis előállítja a kimeneti hangot, amit hallani fogunk. A DSP 8 csatornával rendelkezik, amelyek mindegyike 16 bites hangot képes lejátszani. Minden 8 csatorna külön bal és jobb sztereó hangerővel rendelkezik, ami különböző hangmagasságokon játszható le. Itt jegyezném meg, hogy a mai gépek ma már 32 bites hangot is képesek lejátszani. Ez egy nagyon leegyszerűsített magyarázat volt, viszont a videó szempontjából ennyi bőven elég az SPC 700-as chipről. Erről a témáról majd bővebben a PS1 hardverét bemutató videóban fogok beszélni, ahol is majd darabokra szedjük a konzolt. A PlayStation kezdete a Nintendo és a Sony 1988-as közös vállalkozására nyúlik vissza. 1988-ban a Sony elkezdte fejleszteni a Super Nintendo CD alapú kiegészítőjét. A fejlesztés elején lévő két cég nagyon jó baráti kapcsolatot ápolt egymással. Több száz prototípust készítettek és teszteltek. A Sony és a Nintendo jövője fényes jövőnek nézett elébe. Sony szerette volna megvetni a lábát a gyorsan bővülő videójátékpiacon. A fogyasztói elektronikában szerzett tapasztalatait saját videójáték hardverének gyártásához akarta felhasználni. Bár a Nintendo és a Sony közti kezdeti megállapodás egy CD-ROM meghajtó kiegészítő gyártásáról szólt, a Sony egy SNES-kompatibilis konzol kifejlesztését is tervezte. Nintendo PlayStation konzol. Ízlelgessük ezt egy picit, mert ennek még a szájíze is furcsa. A történet úgy szól, hogy 2015. júliusában jelentették, hogy megtalálták az egyik eredeti Nintendo PlayStation prototípust. A prototípust állítólag a Sony Computer Entertainment korábbi vezérigazgatója Olafur Johan Olafsson hagyta hátra Advantában töltött ideje alatt. Egy korábbi Advanta munkás, Terry Diebold, az Advanta 2009-es csődárverésén szerezte meg a készüléket. A rendszer működését később megerősítették, és az egység Super Famicom kazettákat, valamint az egységhez mellékelt test kazettákat is lejátszotta. Bár az audio kimenet és a CD meghajtó nem működött, néhány csoport azonban megpróbált homebrew szoftvert fejleszteni a konzolra, mint például a Super Post Gaiden, ugyanis nem volt olyan játék, amely CD meghajtót használt. A prototípus a szabványos Super Famicom vezérlő Sony PlayStation márkájú változatával érkezett. Modellszáma SHBC-005 volt. 2016 márciusában a Retro Collect, retrojátékokkal foglalkozó weboldal arról számolt be, hogy ők és az online emulációs közösség befolyásos tagjai kaptak névtelen forrásból egy működőképes lemezindító romot az SNES CD-hez. Diebold 2017 körül adta át az egységet Benjamin Hackfenon konzolmoddernek, hogy nézze meg. Benjamin készített egy videót a rendszerről, amelyen keresztül képes volt azonosítani számos fedélzeti alkatrész hibáját, amelyeket később kicserélt, ami így javította az audio és a CD meghajtó problémáit. Megmutatta, hogy az audio CD-k működnek a rendszeren, de mivel játék CD-k nem igazán voltak, így csak homebrew játékokkal tudta tesztelni, de megerősítette, hogy azok működnek. Azokat a szoftvereket nevezik homebrewnek konzolon, amelyek valamilyen konzolplatformra készültek, de nem rendelkeznek hivatalos licenszel. Hackfenon 2016 júliusi bontás videója a prototípus műszaki specifikációit tartalmazza.
Benjamin szerint a rendszer valószínűleg olyan erős lett volna, mint egy hagyományos Super NES, de nem olyan erős, mint egy Sega CD. Az önálló egység a következő csatlakozókkal rendelkezik. 2 Super NES vezérlőport, egy kazettanyílás, egy kétsebességű CD-ROM meghajtó, RCA kompozithajzatok, S-videó, RF-út, DC-út, hasonló a PlayStation 1CPH 1001-eshez, egy szabadalmaztatott multi-út AV kimeneti port, ugyanaz, amely a Super NES, Nintendo 64 és GameCube modelleken is szerepelt. Fejhallgató csatlakozó az előlapon, egy Next feliratú sorosport, valószínűleg a hibakereséshez, és egy bővítő port az egység alatt. A prototípus specifikációi eltérnek az Electronic Gaming Monthly 1993-as márciusi számában megjelentektől. Érdekesség, hogy a prototípus Diebold 2020 februárjában bocsátott árverésre $15,000 kezdeti áron. De az aukció 2 napon belül gyorsan meghaladta a $350,000. Később $360,000 árverezték el George McLemore vállalkozónak és a Pets.com alapítójának, aki videójáték hardverek nagy gyűjteményével rendelkezik, és azt tervezi, hogy egy múzeumot hoz létre az ilyen típusú hardverek számára. Ezt az iterációt inkább az otthoni szórakoztató rendszereknek szánták. A tervezett megállapodás értelmében a Sony megtartotta a kizárólagos nemzetközi jogokat minden Super Disc játékhoz, így a Nintendo vezető pozíciója ellenére is nagy irányítást biztosított volna számukra a videójáték piacon. Továbbá a Sony lenne az egyetlen haszonélvezője a zenei és filmes szoftverekhez kapcsolódó licenckiadásoknak. Azért ez a szerződés igencsak egyoldalú, és hát a Nintendo ki is szagolta a turpisságot. A PlayStation-t az 1991-es Las Vegas-i Consumer Electronics Show-ban jelentették be. Azonban a Nintendo elnöke, Hiroshi Yamauchi, óvatos volt a Sony növekvő befolyásával kapcsolatban, és elfogadhatatlannak tartotta az eredeti 1988-as szerződést, miután rájött, hogy lényegében a Sony kezébe adta az irányítást az összes S4 CD-ROM formátumban írt játék felett. Bár a Nintendo domináns volt a videójátékpiacon, a Sony kiváló kutatási és fejlesztési részleggel rendelkezett. A Nintendo meglévő licenc struktúrájának védelme érdekében Yamauchi a Sony értesítése nélkül törölte a közös Nintendo-Sony S4 CD melléklet összes tervét. Elküldte a Nintendo amerikai elnökét, Minoru Arakawát, a vejét, és Howard Lincoln elnököt Amsterdamba, hogy kedvezőbb szerződést kössenek a holland Philips konglomerátummal, a Sony riválisával. Ez a szerződés teljes ellenőrzést biztosítana a Nintendo számára a Philips által gyártott összes géplicensze felett. Kutaragi és Nobuyuki, a Sony akkori igazgatója, 2 nappal a CES kezdete előtt értesült a Nintendo akciójáról. Kutaragi számos kapcsolattartót felhívott, köztük a Philipset is eredménytelenül. A CES első napján a Sony bejelentette új konzolját és partnerségét a Nintendóval. Másnap reggel 9 órakor, amit az iparág valaha volt legnagyobb árulásának neveznek, Howard Lincoln lépett a színpadra, és elárulta, hogy a Nintendo most már a Philips szövetségese, és felhagy a Sonyval való együttműködéssel. Ekkor döntött úgy a Sony, hogy elkészíti saját konzolját, a PlayStation-t. Ha a Nintendo nem állt volna el a megállapodástól, a PlayStation valószínűleg soha nem született volna meg. Sokszor nem is gondolunk bele abba, hogy ezek az eszközök, amik körülvesznek minket a mindennapokban, milyen izgalmas háttértörténettel rendelkeznek. A következő részben beszélni fogunk a PS1 hardveréről, valamint arról, hogyan szerzett a Sony fejlesztő csapatokat a konzolhoz, és arról, hogyan építette fel a marketinget, hogy eladja a PlayStation 1-et. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, ha tetszett a videó, kérlek dobjatok rá egy lájkot, amennyiben szeretnétek nyomon követni a csatornát, iratkozzatok fel. Én Beni voltam, ez pedig a Játékrabú csatorna. Legközelebb újra itt. Sziasztok! 皆様こんにちは、くたらぎです。さて、12月3日で25周年を迎えたプレイステーション。このプレイステーションという名前には、我々の熱い思いが込められています。それは、遊びのための最高のプラットフォームを世界中のゲームファンの皆様に届けたいという、こういう思いです。そこに素晴らしいタイトルを生み出していただいたクリエイターの皆様、プロデューサーの皆様、そして世界中のファンにこれらのタイトルを紹介していただいたメディアの皆様、そして何よりも愛を持ってそれらのタイトルを遊んでいただいた世界中のユーザーの皆様に私より心から感謝をいたします。25年前、
ともすれば子供のための遊びだったゲームを大人にも、そして女性にも広げたいという大きな夢がありましたが、今ではプレイステーションの話をすると、皆さんがそれぞれ自分のプレイステーション史を笑顔で話してくれるのが生みの親としては嬉しい驚きです。ユーザーの皆さんと一緒に築き上げてきたプレイステーションが牽引するさらなる未来のエンターテインメントを楽しみにしています。プレイステーション